Na hello, sziasztok! Itt most tesztelek egy Asus, de hogy Asus Zotac RTX 390 Ti Gaming Amp 24 GB kártyát. Vagy nyomtatom, mert állítólag azt mondták rá, ez egy pár hónapos kártya, garanciális minden, hogy sziripel. Hát már lefutottam rajta egy Superposition benchmark tesztet, de hát hál' Istennek minden oké, full csendes, halk, és most is le fogok futtatni egy ilyen tesztet rajta. Alá van szépen támasztva, ott van éppen a támasztó, látjátok ott a támasztó, alatta ott van a mankó, már az előző, aki volt, ő nem támasztotta alá ilyen mankóval. És tudjátok, ezek a kártyáknak már iszonyatos súlyuk van, és ilyen mankó támasztó nélkül ezek nem is nagyon tudnak így úgy szuperálni. Na, szóval elindítom mindjárt tesztet, utána visszahozom a visszarakom ide a videók kártya mellé a telefont, hogy a hangot, vagy bármit, hogyha kiad, akkor föl lehessen venni. Jó? Mindjárt akkor csak lássátok, hogy mi van. Elindítom. Azt mondja, hogy ott van, hogy RTX 390 Ti 24 GB. Ott is ott van. Ez már egy előző tesztnek a eredménye. Ott is ott van Zotac grafik 24 GB. Na, szóval azt mondja, nem akarom lementeni vissza. Igen, na most azt mondja, hogy itt van, hogy látjátok, vasárnap van ma, szeptember 7-e, majdnem éjfél, 3:12 múlt egy perccel. És most csinálom, ott van, látjátok, azt mondja 2025. 9. hó 7-e, 23 óra 46 perc. Na, akkor induljon a mandula, induljon a tesztelés. Na, hol az a izé? Jó. Oké. És akkor közben a izét lett indítva a MSI Afterburner. És ott látjátok, hogy szépen ott megy, és 66 fokos. Igen, mert az előbb már teszteltem egy nemrég. Na, akkor nézzük meg a videókártyát, igazából mondom, itt az a lényeg, hogy na, akkor nézzük. Én itt nem hallok semmi hangot. Ez full csendes. Akármerre nézem. Akkor a telefont, ez tiszta, csendes kártya. És látjátok, ott megy a teszt. Ott megy a teszt. Így van. Na, akkor vissza megint ide. Full csendes, full halk. Most pedig kapja az ívet rendesen. Nagyon csendes. Semmi hangja. Semmi ciripelés. Semmi cicergés. Semmi ventilátorhang. Ez makulátlan. Tip-top. Gyönyörű. Zseniális. Ott is van egy vízszűrő a CPU alatt. A CPU-hoz. Na. Szóval itt semmi hang nincs. Vagy közben a teszt látjátok, ott vagy a Superposition.
Megkülönöm rendesen. Látjátok. Most éppen váltott. 97% a terheltség. Ez elég komoly. De most lett vége az egyik fázisnak. És a másik fázis. Visszarakom ide. Fú, csendes. Mi az a hang, ez a grülós fotel, vagy mi ez a videókártyának semmi hangja, semmi, tök jó, se ciripelés, semmi, ticergés, Zotac, ott van, Zotac Gaming. Na, most lett vége a programnak. És most lett vége a programnak, látjátok. Ott van minden adat róla. Látjátok, egy 4 perc alatt lement. Látjátok, amikor elkezdtem, akkor volt 40, hogy is volt, 46 volt. Tehát egy 4-5 perc alatt lement ez a program. 4K-ba futtottam. Pont azért, hogy direkt kapja az évet. Ott van. Most még ezzel is megküldöm. Ebből a GPU Z-vel. Ez az, hogy szóljon. Ja. Hány fokos? 55-nél kapcsol be a ventilátor. 53, 55 most kapcsol be a ventilátor. Lerakom. Na. Ott van 2 fok. 53, ingadozik. Na. Itt hallatok. Ez full csendes. Szóval lehet mindjárt ráküldöm még a superposition-t. Várunk csak, igen. Ott van, hogy megnézzük izébe, Extreme-be. Nézzük meg Extreme-be, úgyhogy most 2 program fog futni rajta. 2 program. Most fogja kapni az évet rendesen. Hát ezek erős kártyák bírják a gyűrűlést. Na, ott megy a másik is. Ezt is ráengedem. Most tölt be. Például milyen gyorsan. Pok. Ott megy. Ott van 8 fokos. Na jó, nézzük akkor, hogy milyen csendes. Nézzétek. Extreme verzióban is. Full csendes. Semmi hang. Semmi ticergés. Tök jó. Nagyon jó. Királyság. Ez full csendes. Hát igen, annyit számít a alátámasztás.
A Manco ennyit számít, ha jó alá van támasztva egy videókártya, és vízszintes helyzetben van, ennyit számít. Igen, ezt a Mancót már, mikor vettem, egy 4-5 éve, de jó szolgál azóta is. Vagy támasztót, videókártya támasztó, kinek mi, hogy tetszik. Tök jó. Visszahozom, látjátok, itt megy. Ott megy. Király. Látjátok itt. Wow! Szuper! És fú, közel rakom. Nagyon közel rakom. És távolabb. Nem rezeg, nem rázkódik semmi. Semmi nem rázkódik, semmi. Nem rázkódik semmi. Tök jó. Nem ráz, egyik ventilátor se, semmi. Na, most lett vége a pillanatra. Még ez még megy. Szóval, és így ennyit adott most. Szemről kilépek. Ott van a teszt. Ott a teszt, itt meg lehet nézni. Tök jó. Ott van minden adat, minden érték. Ja. Itt mi az a MS Afterben, itt a Superposition. Itt van, nézzétek. Na, ennyit adott. Jó, most 2 teszt ment rajta, tehát igen, azt szerintem elég jó ez a 12.045, szerintem nem a rossz, Extreme verzióba, Full HD-ba, két programmal, tehát ez zseniális. És ott van, hogy 7-e, és mindjárt évfél van. Szeptember 7-e, mindjárt évfél van. Mi ott a dátum? Hopp, 58, 23-58. Mindjárt lépünk a hónapba. Na, úgyhogy ilyen az a kártya. Zseniális, semmi hangja, semmi ciripelés, semmi rázkodás. Makulátlan. Na, ennyi lett volna, jó? Örültem, megnézted a videómat. További minden jót nektek. Sziasztok, hello. Zsoló voltam. Zsoló 777 a Hardware Apron. Itt megtaláltok engem bármikor. Jó? Na, sziasztok, minden jót. Örültem, megnézted a videómat. Szia, hello.